Mintegy 3,4 milliárd forintból épül új gyártócsarnok a Hübner-nyíregyházi telephelyén. A beruházást az állam közel 850 millió forinttal támogatta. A termelés bővítése 125 új munkahelyet is jelent. Folyik a munka a Hübner-nyíregyházi gyárában. A nagy tradícióval rendelkező német cég a tömegközlekedési eszközökhöz, buszokhoz, villamosokhoz, vonatokhoz gyárt átjáró rendszereket és eszközöket Nyíregyházán már 22 éve. Hamarosan 8600 négyzetméterrel nagyobb területen teszik ezt. Épül ugyanis a cég új, négyes számú gyártócsarnoka. Legmagasabb pontjára múlt hét szerdán került fel a bokréta. Az ünnepségen a külgazdasági és külügyminiszter is részt vett Nyíregyházán. A nyilvános esemény előtti megbeszélésen a cég vezetői illő szerénységgel közölték velem, hogy a világpiaci részesedésük olyan 70% körül van, a busz ágazatban inkább 90, Európában pedig összességében 80%-át fedik le annak a piacnak, amelyen ők dolgoznak. Ezért egyrészt jár a gratuláció és a nagyra becsülés. Másrészt pedig ez világossá teszi azt, hogy ha valaki itt Nyíregyházán, akkor önök egészen biztosan, szorosan figyelemmel követik mind a magyar, mind pedig a globális gazdaság alakulását. És aki manapság így tesz, az egészen biztosan nem unatkozik, mert soha annyi olyan gyors és olyan jelentős változás nem zajlott sem a globális, sem a magyar gazdaságban, mint amennyi mostanság. És ez a nyugodtan nevezhetjük ipari forradalomnak, ami zajlik, ami olyan új technológiákat hoz felszínre, amelyek néhány éve még a science fiction kategóriájában tartoztak volna. Ezek alapvetően két csoportra osztják a világgazdaság szereplőit, köztük a vállalatokat és az országokat is, nyertesekre, meg vesztesekre. És Magyarország ebben az időszakban, a negyedik ipari forradalomnak az időszakában egy nagyon nagy utat tett meg. És mára eljutottunk oda, hogy elmondhatjuk, hogy a magyar gazdaság átesett egy nagyon komoly dimenzióváltáson, és immáron nem egy termelés által orientált, hanem egy fejlesztések és kutatás által orientált gazdasággá vált. Ezt az is bizonyítja, hogy 2019-re az Európai Unió leggyorsabb gazdasági növekedési ütemét produkálja Magyarország, tette hozzá Szijjártó Péter. Tavaly is, és az idei esztendő első felében is Magyarországé a leggyorsabb gazdasági növekedési ütem az Európai Unióban. Ráadásul a teljes foglalkoztatást is elértük, amelyre szintén egy pár évvel ezelőtt talán kevesen fogadtak volna. Én még arra is emlékszem, hogy 2010-ben itt 12,5% volt a munkanélküliség országosan. Mára jutottunk el oda, hogy ez 3,3%. És az elmúlt öt esztendőben minden év végén megdöntöttük az éppen akkor aktuális exportrekordot és az éppen akkor aktuális beruházási rekordot is. És mára elmondhatjuk, hogy a magyar gazdaság az ide érkező kifejezetten magas technológiai színvonalat képviselő beruházásoknak köszönhetően nemzetközi szinten is a legversenyképesebb gazdaságok közé tartozik. Ha ez nem lenne így, akkor nem mondhatnánk el azt, hogy miközben 92-ek vagyunk a világon a lakosságszám tekintetében, addig a 34. legmagasabb export teljesítményt mondhatjuk a magunkénak. 58 helyen vagyunk előrébb a világgazdasági versenypozíciót jól mutató export teljesítmény tekintetében, mint amit a lakosságszámunk indokolna. És egyike vagyunk annak a 35 országnak a világon, egy alig 10 milliós országként, amely éves szinten 100 milliárd euró fölött tud exportálni. És természetesen mindez nem következhetett volna be akkor, hogyha ebben nem teszi bele minden magyar ember a magáét, és nyilvánvalóan nem következhetett volna be akkor sem, hogyha a vidéki városaink, különösen a vidéki nagyvárosok teljesítménye ne javult volna látványosan az elmúlt 9-10 esztendőben. A politikus hozzátette, Nyíregyházán mintegy 90 milliárd forintból indultak el fejlesztések az elmúlt időszakban. A mostani közel 3,4 milliárd forintos beruházáshoz a kormány 844 millió forinttal járult hozzá. Bár a termékkör marad ugyanaz ezt követően is, technológiai tekintetben lesznek változások a termelésben.
Ez a cégcsoporton belül az elmúlt évek, talán egész évtized egyik legnagyobb beruházásának minősül, különös tekintettel arra, hogy itt a Nyíregyházi Hübnerhal Kft.-nek ez kapacitásban akkora nagy lépés jelent előre, hogy a cégcsoporton belül egyértelműen a legnagyobb belső üzemmé válik. Az új csarnok jövő év február végére készül el, és a legnagyobb belső üzemmé válik a cégen belül. A termelés bővítése 125 új munkahelyet teremt, a létszám ezzel közel 1000 főre nő. Körülbelül úgy kell nézni, hogy ez a 125 fő, ez már előállt, tehát amit vállaltunk a magyar állam felé, azt a létszámbővítést már megvalósítottuk, tehát felmentünk egy 700 fő körülről, felmentünk 840 fő környékére. Ezek a új munkatársak, ezek jellemzően kétkezi munkások, akik jó képességekkel rendelkeznek, és ezek a munkatársak, hogyha férfiakról van szó, akkor alumínium megmunkálásban, illetve felépítésben dolgoznak, hogyha hölgyekről van szó, akkor ők jellemzően varrónők szoktak lenni. A beruházás és az építkezés egészen jövő év február végéig tart. A termékek tekintetében nagyjából ugyanaz marad, mint eddig, tehát jellemzően buszokhoz, villamosokhoz, vonatokhoz fogunk átjáró rendszereket gyártani a négyes csarnokban. Technológiai tekintetben egyre nagyobb trend az, hogy megpróbálunk egyre jobban automatizált, CNC vezérelt hajlítási, szabási eljárásokba investálni, tehát ebben van egy kis eltolódás. És a legnagyobb nagyságrendű dolog az, hogy ennek a beruházásnak a helye már megvan. Tehát arra a kapacitásra, amit ide a négyes sarnokba terveztünk, már a vevőinknek igénye van. Tehát jövő év márciusban nekünk egy hétre, napra lebontott költözési terv után már egy azonnali termelési beindításra lesz szükségünk az új csarnokot illetően. A Hübner Nyíregyházán előállított termékeinek közel 98%-a exportra készül, de a helyi vállalkozásokkal kapcsolatban állnak. Helyi beszállítóink vannak szintén, tehát itt olyan elemeket, amik nem annyira speciálisak, azokat megpróbálunk, tehát a kiegészítő anyagokat megpróbálunk belső forrásból helyről beszerezni. Nagyon sokan ugye logisztikai szempontból jó ajánlatot tudnak adni termelési kiegészítő anyagokra. Vannak bizonyos speciális termékek, technikai szövetek, alumíniumok, amiknek a világszinten is behatárolta a gyártó kapacitása, ezeket muszáj külföldről beszereznünk. De mindenféleképpen cél az, hogy például most az építést illetőleg is, ahol lehet mi helyi beszállítókra építsünk, ezért esett másodjára is, sőt már lassan a harmadik alkalommal is a választás a helyi építőpér cégre az aktuálban arra. Nyíregyházán jól képzett és energikus dolgozói állomány alakult ki az elmúlt évek során, tette hozzá az igazgatás vezető. A legfontosabb dolog az, hogy Nyíregyházán rendelkezünk egy jól képzett, motivált, energikus dolgozói állománnyal. Tehát amikor a tulajdonosunk, a Hübner úr is ellátogat Nyíregyházára, mindig ezt emeli ki, hogy neki a legjobb érzés az, hogy látja, hogy nem csak új dolgozók vannak nagy számban, hanem van egy olyan tapasztalt törzsgárdánk is, ami ezt az elég speciális tudást, ami vagy a gumipari termelés, vagy az átjáró rendszerek gyártását illeti, ők a technológiát azt tartják, a technológiai színvonalat tartják, és ezt a tudást képesek átadni az újonnan felvett dolgozóknak is, ez nagyon fontos. Emellett nyilván szerepe van egy ilyen beruházási döntésben annak, hogy a magyar állam részéről a Nemzeti Fejlesztési Ügynökségen keresztül nagyon impozáns támogatási konstrukcióban tudunk részt venni, de mi úgy gondoljuk, hogy mind a megtermelt exportárbevétel keresztül, mint pedig a felvett dolgozói létszámon keresztül látják ők is, hogy ennek a támogatásnak a hosszú távú megtérülése megvalósul, és nem hiába vagyunk itt 22 év óta Nyíregyházán, és szeretünk is itt maradni ebben a régióban.
A Hübner több milliárd forintos fejlesztésével nem csak a cég, hanem a város is erősödik majd a következő években, közölte Nyíregyháza polgármestere. Egyrészt ugye munkahelyteremtő beruházásról is beszélünk, tehát itt is új munkahelyek, 125 munkahely jön létre, ami egy nagy lehetőség 125 embernek. Másrészt ezzel a beruházással nő a cég, tovább erősödik a cég világpiaci helyzete, nő az árbevétele, ebből adódóan ez adóforintokban is megjelenik majd, de talán ezzel egy idejűleg fontos az, hogy a városunk presztízse növekedett, hiszen itt egy világszínvonalú technológiai fejlesztésről beszélünk, annál a Hübner csoportnál, amely Észak-Dél-Amerikától, Ázsián át Európa több országban rendelkezik céggel, tehát a csoporton belül is volt egy versenyhelyzet, hogy ezt az új technológiát hova vigyék, és Nyíregyházát választották. Ez egy nagy presztízs növekedés, nagy elismerése a városnak. Ugyanúgy, mint például a múlt héten volt az Electrolux bejelentés, mely szerint az Electrolux egy teljesen high-tech színvonalú beruházást 100 millió eurós összegben jövő évtől Nyíregyházán kezd meg. Én azt gondolom, hogy ez nagyon-nagyon fontos, mert ha visszagondolok, hogy 9 évvel ezelőtt milyen volt Nyíregyháza piaci megítéltetése, akkor nagy utat tettünk meg, nagyon pozitív fejlődés van mögöttünk, és ez biztató a jövőre nézve, újabb ilyen beruházások lehetségesek Nyíregyházán, és ez azért is nagyon fontos, hogy a Nyíregyházáról elmenő fiatalok, akik egyetemekre, főiskolákra, vagy akár külföldre mennek dolgozni, de kötődnek Nyíregyházához, és remélhetőleg hosszú távon is itt képzelik el az életüket, itt tudnak majd letelepedni, családot alapítani, ehhez viszont egy ilyen szakképzettségű fiatalság esetében ilyen színvonalú munkahelyekre is van szükség.